Hón Krisztina vagyok, Mánfa község polgármestere és az Új Kezdet egyik alelnöke. Polgármesteri munkám során tapasztalom, hogy az emberek egyre szegényebbek, egyre lehetetlenebb helyzetbe kerülnek, és egyre többen kilátástalannak érzik az életüket. Ezen változtatni kell. Egy társadalom nem attól lesz erős, hogy egy szűk réteg gazdagodik, hanem attól, hogy mindenki meg tud élni, és senkinek sincs szüksége arra, hogy alamizsnákat kapjon. Felháborítónak tartom azt, hogy manapság a mindennapok túléléséért kell küzdeni. Nagyon fontos lenne, hogy legyen időnk pihenni és szórakozni is, és ne azon kelljen gondolkodnunk, hogy miből veszünk kenyeret holnap. Míg ezzel szemben a társadalom egy szűk elitje folyamatosan gazdagodik, már számolatlanul viszi a milliárdjait különféle bankszámlákra. Ezen változtatni kell. Elég volt a korrupcióból, elég volt abból, hogy minden fontosabb az embernél. Hiszen Magyarországon is emberek élnek, az emberek mögött sorsok vannak, melynek alakulásáért felelősek a mindenkori kormányok és a mindenkori parlament. Ezért is tartom fontosnak azt, hogy mi megmutassuk, hogy másként is lehet. A parlamenti és kormányzati munka nem hatalom, hanem szolgálat. Mi vagyunk az emberekért, és nem az emberek értünk. Új kezdet kell, és ehhez szükségünk van önökre is. Szükségünk van arra, hogy elmondják véleményüket, észrevételeikkel, véleményükkel segítsék munkánkat, és együtt tegyük szebbé, jobbá Magyarország életét.